Deszkákra fagyva ülsz a sötét, jéghideg sárban. Az éjség már nem is fáj, csak űr tátong a gyomrában. A köd az ablakra tapad, egy sűrű, fehér, élő fal. Mögötte a némaság, egy lassan rothadó, halott dal. Az árnyak a sarokban önálló, nyálkás életre kelnek. A bútorok a sötétben torz, leselkedő állatokká görbülnek. A padlódeszka réseiből vékony, fekete hajfonat kúszik. A józan eszed veled együtt a sötét, őrült iszapban úszik. Nincs nappal és éjszaka, az idő egy hurkolt vakcsapda. A saját elméd zár be ebbe a klausztrofób szűk kalitkába. S ekkor a bejárati ajtón egy apró félénk koppanás szól. Egy vékony, ismétlődő hang kérlel a semmin túlról. Anya, engedj be! Itt kint olyan nagyon hideg van. A hangja tiszta, de a hangsúlya hibás. Gépies és lomha. Tudod, hogy hazugság, tudod, hogy a köd csak a halált hozza, hogy odakint a sötétség az áldozatát némán drótozza, de a tested feláll, az ösztön egy láthatatlan láncon rángat. A racionális tudatod ordít, de a húsod nem érez gátat. Az árhoz nyúlsz, a fém jéghidegen ég a tenyeredbe. A sorsod elkerülhetetlen, süllyedsz a feneketlenbe. A kulcs elfordul, a hangja fülsiketítő a vakító térben, s az ajtó lassan súrlódva feltárul a tejszerű ében. Kint nem a fiad áll a küszöbön, fázva a ködben, hanem egy 3 méteres, rongyos árnyas szürke sötétben. Tomi arca a szörnyeteg lüktető mellkasába van varva, s a szája mozog, de a banya hangja szól, vele egybeolvadva. Nincs sikoly, csak a tüdőd robban, ahogy a pára a torkodba ömlik. A házad ajtaja mögötted magától halkan és végleg becsukódik. Már te is a falun kívül bolyongsz arc nélkül, örökre némán. Egy újabb éhező szellem, a boszorkányok végtelen éjszakáján.